A mindössze néhány grammnyi, de határozottan világuralmi terveket szövögető madár nem más, mint az ökörszem, a természet egyik legnagyobb akusztikai rejtélye. A teste akkora, mint egy nagyobb bacska gesztenye, mégis úgy ordít, mintha egy rockzenekar próbálna. Rovarokkal, pókokkal, bábukkal táplálkozik, amelyeket a gyökerek között keresgél. Az ökörszem akár 6 évig is élhet. Természetvédelmi értéke 25 000 forint, és 1901 óta védett.